Jó napot kívánok, hölgyeim és uraim! Ez itt a Hollywood hírügynökség, és az utolsó epizódunk. Twilight. Mit lehetne még mondani, amit az előző 4 videómban már nem mondtam el? Az Alkonyat széria valószínűleg a legpofátlanabbul igénytelen, rosszindulatú erjesztett trágyadom, amit valaha végig kellett ülnöm. Egy párat kétszer. Már nem vagyok ugyanaz az ember. A romantikus irodalom évszázados teljesítményének arcba hányása az a szerelmi háromszög, ami a képernyőn zajlik. Pár tínédzser szörnyike rohangál egymás körül ziháló küldetéstudattal, miközben a világ körülöttük folyamatosan szétesik, pumpáló szexuális kielégületlenségük miatt. Boy! Megtámogatja mindezt a modern kor legtehetségtelenebb főszereplőgárdája, egy marék latyak ihlette látványvilág, egy soundtracknyi érfelvágos polka és olyan vizuális effektek, amiket a Sharktopus letagadna. Tisztában vagyok vele, hogy a film célzott közönsége számára ezek a dolgok vagy jól működnek, vagy irrelevánsak, de az bámulatos, hogy egy ilyen eszméletlen pénzgyár, mint a Twilight, képes ilyen szakmailag minősíthetetlen produktumokkal megelégedni. Szerény személyem szerint ez egy összművészeti bubópest is, és ezzel nem vagyok egyedül. Amiben érdekes belegondolni, mert a társadalmi verőveremként funkcionáló internet gyakorlatilag egy kalap alatt kezeli a többi kortárs utánivalóval. Pedig az Alkonyat bűne szerintem egészen más. Justin Biebert és Rebecca Blacket például azért utáljuk, mert emlékeztetnek minket fiatalkorunk elviselhetetlen karaktereire. A férfiasságot büszkén megtagadó srácra, aki ennek ellenére minden lányt megszerzett, és az elkényeztetett kis partiribancra, aki apuci pénzén akarta megvenni a hírnevet, elviselhetetlenül sikeresen. De az Alkonyat, bármennyire is ütjük-vágjuk, művészeti alávalóságán túl nincsen felszínes bűne. De a mély. A mély. Ahogy azt az előző videóimban taglaltam, számomra azért gyűlöletes ez a tini kislány mentálpornó, mert üzenete van, amit kimondatlanul akar bevésni a romantikától betépett fogyasztó fejébe. A könyvek szerint egy nő legnagyobb értéke a szüzessége, a házasság előtti szex bűn, a homoszexualitás választás kérdése, stb. De ha nem fogadod el, vagy be ezeket az üzeneteket, akkor jön a desszert. A főszereplő kibasz mindenkivel a közelében a beképzelt jelentőség tudata miatt, karakter nélkülisége jelenti a legnagyobb erényét, és mindent összevetve egy önző, buta, sőt kifejezetten gonosz lény. Ettől függetlenül viszont valahogy mindenki röglik érte. Szó szerint. És ő van a középpontban, amikor valószínűleg a világirodalom legrosszabb példaképe. A párzással jelentkező hímek egyszerű porhüvelyei egy normális férfi léleknek, felkészítve az olvasót egy életútnyi csalódásra. Az egész történet úgy, ahogy van, egy olyan gondolati síkot képvisel, ami még a számomra kényelmetlen vallási felhang figyelmen kívül hagyásán túl is agyrohasztóan rossz indulatú. Szóval, nem vagyok rajongó. De ettől függetlenül készen álltam rá, hogy az utolsó film, ami már az 5. próbálkozás, valahogy megpróbál tanulni az elődjei hibáiból. Bántott. Ilyen még sohasem volt, én annyit ütlegeltem ezt a szériát, mint az állat, de most visszarúgott. Nézzük a történetet. A történet szerint Bella sikeresen vámpírrá változott, és fénysebességgel küzdi le új élete kihívásait. Ja, mert miért lenne bármi nehézsége akármivel? Túl korai. Túl korai. Szóval a vámpírlét eddig felvázott problémás mi voltját telibe szarva, lányával együtt engedik vidám életüket. De hirtelen ráeszmélnek, hogy a kis reneszánsz túl gyorsan növekszik, valószínűleg azért, mert egy vámpír és egy halandó közös gyermeke. Mivel ilyen dolog a köztudomás szerint még sosem történt, mert hogy nem történt? Hogy? Ők elvileg a legvonzóbb vadászok, akik simán lemosogják bárkiről az alsó neműt, hogy nem volt még egyetlen egy darab vámpír a történelem során, aki megpróbálta, hogy milyen az, amikor nem esszük meg a szupermodellt. Korai. Az Olaszországban gengelő Tokyo Hotel főszenátus megneszelve, hogy egy általában kontrollálhatatlan gyerek lett vámpír, pánikszerűen csatorán beáll, hogy lenyavajogja a kislányt a földszínéről. Cullenék ezért összeszednek egy rakás másik vámpírt, hogy ők is bizonyítsák, hogy a gyerek az nem marad gyerek, hanem majd fel fog nőni. Senki nem tudja, hogy fel fog-e nőni. Attól függetlenül, hogy nem harapták, hanem született, ilyet még elvileg senki sem látott, nem tudják, hogy meddig fog nőni. Ennek a filmnek semmi értelme nincsen. Az eddigiek csak buták voltak, meg nagyon-nagyon rosszak, de ez full logikátlan. Nem viccelek, megkockáztatom, hogy ez a legrosszabb rész az egész szériában. És ez teljesítmény. Oké, hol kezdjem? A vizuális effektek rosszabbak, mint valaha. A farkasok változatlanul röhelyesek. Charlie, meg kell mutatnom neked valamit. Na hadd lássam. Szedd már össze magad, fiam. De a legrosszabb a gyerek. Regresszió, csecsemőként kezdi a filmet, ami miatt ugye animálni kellett a cuki kis pofáját, de ebből az lett, hogy megkockáztatom, hogy ez a legrusnyább kisgyerek, akit valaha láttam. És ez azért fura, mert a filmben mindenki úgy viselkedik, mintha ez lenne a legszebb, legaranyosabb csecsemő a világon, én meg így, hát ez ritka ronda lett, részvétem. Nyilvánvalóan ez az animáció hibája, de függetlenül a gyerek úgy néz ki, mint az Antikrisztuska. Miért csodálkozik mindenki, hogy meg akarják ölni? Na most a főkarakterek közül a srácokat nem tudom dobálni. Mind Robert Pattinson, mind Taylor Triceps nyilvánvalóan utálják ezt az egész szenvedést, a legkevesebb erőt is fáradt fejjel fejtik ki. Minimális tehetségük elértéktelenedése tudatában hagyják ott a szériát, a legközelebbi sorozat cameo fényes reményeivel. De Kristen Stewart, ő más.
ő kihúzta a kibaszott gyufát. Ez a nő generációnk legtehetségtelenebb, legszarabb, legsemmire kellőbb női színésze. És persze mondanátok, hogy azért, mert nem használ arcmimikát, de most már használ csak a rosszakat. Ez életem legboldogabb napja! Komolyan mondom, az arca összeegyeztethetetlen a filmbeli történésekkel. Például, amikor megmutatják neki a babaszobáját. Drágám, ez itt a lányunk szobája. Milyen aranyos! Senki ne jöjjön izgalomba egy pelenkázó asztal látványától! Ez a csaj minősíthetetlen. És csak hogy őszinte legyek, vannak, akik azt mondják, hogy legalább szexis. Nos, nézzétek! Szerintem ez szexis, ez meg egy partra vonzott, aszott kötek káka. De ez egy abszolút szubjektív dolog. Mellékszereplők terén viszont változatlanul vannak jó szerepek. Charlie még mindig az egyetlen szerethető karakter az egész rohadt mizériában, Michael Sheen pedig szerintem elvesztette a józan eszét. Együtt érzek. Oké, szereplőket letudva, tényleg vissza történethez. Szerintem miért ez a legrosszabb film? Azért, mert nem szól semmiről, azért. Anyaszerepelemzés le van szarva. Az egyetlen dolog, ami belengi az egész filmet, az a kényelmetlen pedofília. Bella, beleszertem a csesemődbe. Undorító vagy. Ez egy ilyen farkas dolog. Nem érdekel, ne gyere többet a közelembe. Már tudod mit? Igazából mind a gyereket. Eddig legalább megpróbált valamilyen ilyen bugyuta üzenetet küldeni a film, de most már egy pornóhoz is kevés a kommunikációs töltete. És mi a vicc? Ahogy eddig most is, iszonyatosan izgalmas melléksztorik veszik körbe a főszálat, de miért foglalkoznánk a dzsungelből vagy Oroszországból jött ős vámpírokkal, mikor a szegény kicsi Ronald Reagan veszélyben van? Szóval ez van, egy eltökélten mocsok-szar szériát zárunk le egy méltóan üres történettel. De akkor mi akasztott ki? A vég. Van ez a nagy csata jelenet, oké? Benne is van a trailerben, láttátok ti is. El kell, hogy mondjam, hogy ez kifejezetten izgalmas lett. Tehát, hogy elkezdődik az egész csípuhé, összejönnek vámpírok, farkasok, ősvámpírok, whatnot. Az egészbe, hogy belekerül az ember, és én csodálkozom a legjobban, de izgultam, izgalmas volt. Egy rakás ember meghalt, azt mondom, hogy na, tökös lett ez a sorozat, végre a végére tartogat valami király összecsapást, valami drámát, valami jelentőséget. Aztán kiderül, hogy az egész egy látomás volt. Az egész kibaszott csata egy látomás volt! Odaadta a film. Odaadta a film. Azt mondta, hogy tudod mit? Gyere! Gyere, behúzlak téged is. Eddig utáltál, de most elkezdesz élvezni. Nem! Elveszem az egészet! És tudjátok, hogy mi a legrosszabb? Az, hogy ettől a teljes film értelmetlen. Annyi történik benne, hogy a vámpírok összejönnek, izgulnak, aztán mindenki boldogan hazamegy. Felálltam a székemből, és ütöttem a székemet. Megfordultam, és így tak. Még mindig kicsit fáj a kezem. Hogy lehet? Ilyen rohadék ez a széria. Én ezt nem komolyan mondom, hogy nem hiszem el. Rávett, hogy egy pillanatra tetszen, és ellenem fordult. Kész. Végeztem. Egy pillanatra bíztam benne, és megragadt az alkalmat, hogy meggyalázzon. De most... Tudjátok mit? No fasz. Kim Jong-un? Ja, hao Pyongyang. 也在早上。其实你瞅这个。Miért fejezem be a műsort? Nézzétek, tagadhatatlanul a Twilight szériának köszönhetem a népszerűségem nagy részét. És ezért most, hogy lezárult, úgy érzem, hogy egyrészt így keresztbe foglalta ezt az egész dolgot, másrészt pedig nem igazán maradt mit mondanom. A jó filmekhez kell egy kontraszt, kell valami, amivel szembeállíthatom, és most, hogy nincsen ez a széria, én úgy érzem, hogy már nincs mit mondanom. Úgyhogy nézzétek, köszönöm, hogy velem tartottatok, elég faszó utazás volt, és hát szavaztok. Nem tudok megköszönni.
Egy tini zombi beleszelt a reggeliébe. I'm back, bitches!